Sziasztok gyerekek! Na, épp az előbb olvastam a neten egy eléggé megdöbbentő vagy elgondolkoztató cikket a kölcsönökről, hogy ugye valaki 50 000 forintot kér kölcsön 2 hónapra, de havi 40 000 forint volt a kamat, vagy havi 40%, nem tudom pontosan, és akkor ugye nem tudta fizetni, és akkor a végén több év alatt már valami milliós összegeket fizetett a kölcsönadóknak, és akkor a végén már prostitúcióra kényszerült, már öngyilkos akart lenni, úgy akart menekülni ebből a helyzetből, míg aztán végül a nagy nehezen valamilyen eljárás kerekedett belőle, és de most is félelemben van, meg nem mernek tanúskodni az emberek, mert ugye megy a nagy fenyegetés. Na most ugye tulajdonképpen miről van szó? Miért kér az ember kölcsön, és most nem arról beszélek, hogy kifogyott a só, és átkopogok a szószédat, amikor egy kis sót, majd holnap megadom, vagy a Kati a másik szószédat, hogy tudnál adni 2 tojást. Szóval nem ilyen dolgokról beszélek. A kölcsönnek az a lélektana, amikor nagyobb pénzt kérünk kölcsön, hogy valamilyen számunkra jelenleg nem elérhető vágyat, vagy csak később idővel, megszorításokkal, spórolással, félretevéssel megszerezhető vágyat előre akarunk hozni. Tehát végső soron az időt akarjuk áthidalni vele, illetve tulajdonképpen szabadulni akarunk a megszorítástól, és itt megint előjön a lényeg, a szaturnuszi elv, a megszorítás, hogy szabadulni akarunk attól a kellemetlen érzéstől, hogy most valamit mi nem tudunk azonnal birtokba venni, legyen az, mit tudom én, plazma televízió, vagy motorbicikli, vagy bármiféle egy üveg exkluzív parfüm, vagy autó, vagy új lakás, egy ház. Ugye nagyon sokan házra vesznek föl kölcsönt, és aztán utána kínlódnak vele. Na most ugye több szempontból lélektanilag rossz a kölcsönfölvétel, ugyanis az a pénz, amit én kölcsön kapok, azt nem tudom jó lélekkel elkölteni. Az embernek a lelke mélyében bele van írva, hogy mindennek meg kell fizetni az árát. És én ennek nem fizettem még meg az árát ennek a pénznek, ez csak odajött hozzám, van az enyém is, de nem is az enyém, és rossz lélekkel elköltöm, nem úgy költöm el a kölcsön kapott pénzt, mint amiért megdolgoztam a napi 8 órámmal, vagy akárhány órámmal, vagy akármilyen módon, ugye, tehát amiért nyújtottam valamit, hanem egészen másképpen nem jó a viszonyom vele, és aztán, hogy egy kölcsönt visszafizetni, annál undorítóbb, rosszabb dolog nincs, amikor már rég berozsásodott az autó, már abszolút nem is tudok örülni az új kocsinak, amit vettem rajta, vagy a ház se nyújt már örömöt, mert ugye a vágy halála a beteljesedés. Eleinte jó dolog egy új ház, hogy de szép, milyen modell, de hamar hozzászokik az ember, már nem nyújt örömet, és utána a megszorítások meg csak jönnek, hogy itt az 50 000 forint, a 50 000 vagy 80 000, aztán aki ugye ilyen svájci frankoznak, meg ugye az árfolyamok miatt még nagyobb emelkedések vannak, és akkor már végén az ember a fizetésének a 2/3-át törlesztésre fordíthatja. Tehát tulajdonképpen a kölcsön lélektana a Szaturnusz elem, az orcság, a megszorítás, a takarékosság, a lemondástól való menekülés, annak eltolása, és ugye minél inkább eltolok magamtól valamit,
az annál inkább rám tapad. Minél inkább menekülök attól, hogy most lemondjak valamiről, utólag annál inkább meg fog találni. És utána ugye nem bírtam ki 50 000 forintot, hogy most megvárjam a következő fizetést, vagy segélyt, vagy nem tudom, amilyen forrásból jött az illetőknek a pénze. Ugye, és akkor a végén milliókat kellett neki visszafizetni, plusz már ugye prostitúcióra kényszerült, és még megfenyegetik, hogy elvágják a torkát, ha nem fizet még valamennyit. Még nagyon sokat. Tehát ugye Jézus azt mondta, hogy ki nem veszi föl keresztjét, az nem jön Atyám országába. Gyerekek, én iszonyú sokat szenvedtem a betegségemtől, mert nagyon sok ilyen izületi fájdalmakkal, meg izomgörcsökkel jár, sírtam, már volt, hogy azt mondta, hogy fölvágom az ereimet, már arcterem. És amikor egyszer itt a szobában, gondolatban könnyes szemmel átöleltem, akkor egyből könnyebb lett, mert fölvettem a keresztemet. És érdekes módon azoknak az embereknek az élete sokkal problémamentesebb, akik nem kérnek kölcsön, hanem azt mondják, hogy addig nyújtózkodom, ameddig a takaró ér. Nem lehet vele megoldani az égvilágon semmit. Sőt, csak növelem azt, amit el akarok kerülni, a kellemetlenséget. És akkor mindenki, hogy elaltatja a lelkiismeretét, hogy majd csak lesz valahogy, aztán utána még a kölcsönből, még a kölcsön, és csak jön az űrzavar. Tehát meg kell tanulni az embernek a vágyait úgy tekinteni, mint ahogy a taró 7-es kártyájában a kocsi hajtónál a 2 ló. És ott áll a kocsihajtó, hogyha túl szorosan fogja a gyeplőt, akkor a lovak egy helyben maradnak. Ha túl lazára hagyja, akkor a lovak azok elkezdenek össze-vissza futni, és az árokba viszik, és fölborítják a kocsit. Meg kell találni azt a középutat, ahol fogja is a lovakat, de húzzák is előre. A vágyak olyanok, mint a kocsihajtó 2 lova. A vágyak motorként működnek bennünk, de hogyha hagyjuk, hogy a vágyaink irányítsanak minket, és nem mi fogjuk a gyeplőt, akkor fölfordul a kocsi. Aki persze meg olyan, hogy így rakja a húszfölért, és veri a foglához, és nem eszik, és a WC papírt is ketté hagyja, és úgy kétszer elhasználja. Az meg ugye megreked a fejlődésben, az meg ugye nem halad előre. Tehát itt is meg kell találnunk azt, hogy ne a vágyaink uralkodjanak mi felettünk, hanem mi irányítsuk a vágyainkat. Jók a vágyak, csak nem ők a főnökök. Mi vagyunk a főnökök, illetőleg a bennünk lakó Isten. Tehát gyerekek, az élet elkerülhetetlenül hoz magával kereszteket, megszorításokat. Nem jó dolog, az biztos. De jobban jár, aki fölveszi a keresztjét, aki addig nyújtózkodik, ameddig a takarója ér, és akkor utána, ha váratlanul mégiscsak lesz neki lehetősége, hogy össze tud spórolni valamit, akkor örömmel birtokba tudja venni, érzi, hogy azért megdolgozott, megérdemelte, és nem egy rossz lelkiismerettel, kölcsönből megvásárolt valami, amit nem is tud igazán élvezni, és utána meg csak kínlódik a nehézségekkel. Hát gyerekek, lehet, hogy túl magasztos címet adtam a kisvégnek, hogy a kölcsön lélektelen, de szerintem a lényege ebben van. És meg kell élni mind a 2 pólust, meg kell élni a jobb lábunkat, a bal lábunkat is, az élvezeteket is, meg a megszorításokat is. Sziasztok gyerekek, hello!